használnunk is kellene ezt a karaktert, ha már csináltunk neki animációkat. Mondjuk kipróbálásképpen. Itt van ő. Ugye ő alapból ezt a saját jellegű animációt játsza, de rá kéne valahogy bírni, hogy nekem az én általam bele rakott animációkkal foglalkozzon. Ezt ki tudom választani, mondjuk ezt. Itt be vannak állítva animációk rajta, tehát itt ki kell választanom az én általam berakott animációt. Meglátjuk, hogy mi lesz ebből a katyfaszból. Na szóval nagy nehezen sikerült leültetnem a karaktert, ráadásul még a székre, és ezt így tudtam megoldani, hogy beleállítottam őt ebbe a székbe, és akkor ő itt ücsörög, boldogan. Hát lassabbnak kellene lenni ennek az animációnak, nagyon gyors így. Lassabbra is van tervezve, így nagyon szögletes. De azt például nem tudom, hogy hol lehet állítani. De hát tudunk ugye más fajtát is. A tétlennek ezt állítom be, és akkor ez pedig az akciónak. Amelyik 400-ra van beállítva. Hát itt próbálkozhatunk. Mindenki próbálkozhat vele kedvére.